Sziasztok! Bacsa Ildikó vagyok, családanya és háziasszony. Bemutatom nektek, hogyan működik a körti. A felragasztás előtt fontos az alapos zsírtalanítás, hogy az öntapadós akasztók évekig a helyükön maradhassanak. Mérd meg az elszívó eleje és a fal közötti távolságot, és a leolvasott hosznál karcold be mindkét oldalelem belső felszínét. Hajtsd vissza a végeket, és illeszd be a 4 öntapadós akasztót. A védőfóliákat lehúzva tedd fel a baloldali elemet. Nyomd oda erősen az elszívóhoz és a falhoz. Ismételd meg ezt a jobb oldalon is. Innentől már csak egy lépés van hátra. Vedd le a védőfóliákat a tépőzárcsíkokról, és hajtsd rá az oldallapokra. Nyomd oda őket alaposan a megfelelő tapadás érdekében. És többé nem kell aggódnod a szagok miatt.